Üdvözlet mindenkinek az infobubble.hu weboldalon. Ezúttal egy nagyon rövid videót fogok megmutatni Bill Burr-től, ahol megdöbbentő egyszerűségével összefoglalja azt, hogy mi is az elitnek a célja. Szerintem tudat alatt én nem gondolom, hogy ő ebben az egészben jelentős szerepet vállalna, bár kétségtelen, hogy számos olyan utalása volt már azokban a műsorokban, amit én hallgattam, ami gyanús lehet. Ha pozitív akarok maradni, akkor szerintem csak valamilyen módon figyelmeztetni szeretni az embereket, mint hogy ebben a videóban is a maga humoros módján. Mielőtt megnézzük ezt, megkérek mindenkit arra, hogy az infobubble.hu, illetve a yahooautya.hu weboldalakról, valamint TikTok, Instagram oldalakról, YouTube csatornáról és a Facebookon található oldalainkról mindazt a videókat, amiket kedveltek esetleg. Ha lájkoljátok és megosztjátok, az nagy segítség nekünk. Köszönöm azoknak, akik ezt megtették, de nézzük, hogy mi is az, amit mond. Great for the environment. You know, because I guess there's all this cattle standing around. And when they fart, the gas goes up in the atmosphere and causes something, right? Ugye arról beszél, hogy azon a nagyszerű, azt mondják nekünk, hogyha mindenki vegetáriánus vagy vegán lenne, mert amikor a haszonállatok szellentenek, akkor a gáz felmegy a levegőbe, és ott mindenféle problémákat okoz, nem? Ez az, amit mondanak nekünk. They're always doing that shit. Mindig ezt csinálják. You know, if everybody went vegan, hogyha mindenki vegán lenne, the air would be, if everybody drove, akkor a levegő sokkal ilyen-olyanabb lenne, hogyha mindenki elektromos autót vezetne. Hogyha mindenki hócipőben járna. Right? They just won't come out and say it. Csak egyszerűen nem jönnek elő és mondják ki azt, amit akarnak. Nobody has the balls to come out and say it and just. Senkinek nincs meg a mersze, hogy előálljon azzal és elmondja, amit gondolnak. Say, look, 85% of you have to go. Nobody has the balls to come out and say it and just say, look, 85% of you have to go. 85%-otoknak mennie kell, 85%-tól meg kell szabadulnunk. Hogy létezik az, hogy egy humorista felismeri ezt a szituációt, összerakja azokból a dolgokból, amiket lát maga körül a világban? Azt sem mondhatjuk, hogy nem állt elő senki, hiszen Bill Gates elmagyarázta a TED előadásában, hogy amennyiben a széndioxidot le akarjuk csökkenteni nullára, akkor ebből az egyenletből valaminek igen közel kell kerülnie ahhoz az értékhez, ami nulla, hogy ez az egész probléma megszűnjön. Ebből az értékből az egyik az emberek száma volt, a másik a szolgáltatásoknak a mennyisége, az energiafelhasználás, valamint az egységre jutó széndioxid kibocsátás. Szóval melyik az, amit le tudunk csökkenteni az emberek számát? Nem mondhatjuk azt, hogy nem figyelmeztettek minket immár többször. Köszönöm a figyelmet, mindenkinek a legjobbakat, hamarosan találkozunk, és halleluja!